Mi a véleményed a graffitiről? A graffiti egy egymásba olvasztott, kódolt információ az egymás között megértő és elutasító a rendszer elutasító emberek között kifejező és művészeti eszköz, és ők kifejezik, amit gondolnak, és leírják a graffitiben, hogy ki a király! És mit lát benne? Neked mi a véleményed erről? A graffiti nem rossz, A graffiti egy egymásból van. és művészet. A graffiti művészet. És mit lát benne? Nem, komolyan. A graffiti, mit látok benne? Színes falfestmények. És jól néznek ki. Király!